gyakorlatilag a tujákat szokták kiváltani lejlandi ciprussal az utóbbi 1-1,5 évben, mert nagyon nagy probléma mind az állati kártétel, mind pedig a gomba, illetve egyéb kortani kártétel. Ha valaki ragaszkodik ez a kúp alakú növényhez, mint ami a smaragdtuja volt, amiből elég sokat kellett az utóbbi időben kiszedni, akkor javasolnám ezt a Green Racket nevű fajtát. Ez gyakorlatilag a habitusban is ezt a kúpos formát igyekszik megőrizni. Gyorsan nő, tehát nem azt a 20-30 centit produkálja évente, mint a smaragdtuja volt, hanem nagyobb növekedést, 50-60-80 centi, akár 1 métert is tud nőni éves szinten. Ez idén tavasszal körülbelül ekkora méretű volt, és ez lett átültetve egy nagyobb konténerbe, ezáltal megnőtte ezt a majdnem 60 centis méretet pluszban. Tehát, ha visszavágja az ember az oldalhajtásokat, akkor ez egy sűrű növény tud lenni, akár csak a smaragdtuja. A másik növény az a sima lejlandi ciprus, amit általában sövénynek szoktak ültetni, vagy szolitárnak is lehet, viszont őt mindenféleképpen metszeni kell, hogy ne ilyen lazán legyenek az ágak, hanem hogy egészen sűrű legyen, akár itt a háttérben látható példány is, tehát érdemes metszeni. Először, amikor az ember beülteti, akkor gyakorlatilag így pár ága van, de ezeket érdemes visszavágni, ezt most meg is mutatnám, hogy érdemes. Amit fontos tudni, hogy a tetejéhez nem szabad hozzányúlni, tehát a vezérágat azt mindaddig meg kell hagyni, amíg el nem éri az ember azt a kívánt 2,5-3-5 méteres magasságot, utána lehet megvágni a tetejét, és ezáltal szépen fog oldalt is sűrűsödni, de az oldala is van vágva, akkor pedig egészen sűrű, tehát gyakorlatilag ilyen átláthatatlan sövényt is lehet belőle alakítani. Milyen szélességű növényfalat képes beteríteni? Tehát itt gyakorlatilag a 30 centitől akár az 1-1,5 méterig is simán be tudja nőni. Vannak olyan helyek, akár ilyen műhelyek mellett, ahol nem lehet az autóforgalom miatt 30-40 centinél szélesebb, ott is kiválóan megállja a helyét, és nagyon szépen takar a szomszéd kerítése felől. Tehát érdemes ilyen kis helyre is beültetni ezeket.